énekelt is hozzá. Na gyertek ide, lehet jönni, meg lehet simogatni az izét. És akkor a bátorság próbálnál tartottunk az izivel. Na, teszik a hátadra. Na, Zeszi. Zeszi. Na, fogod mi a neve? Becsukod. Félig nyitottak is. Köszi. Bemutatkoznál a fel? Annyira imádja. Aranyos. Zizi, már álljon Én is odaindultam egyébként ma, de... Nem volt.